Annyi a különbség, hogy itt a versenyzőnek lesz egy bemelegítő indítása, majd le kell állítani a fűrészt. Mindenre 60 másodperc áll a rendelkezésére. Timers ready, contestants ready, 60 seconds to warm up your song. Ez az a pillanat, amikor a világbajnoki arénában feszült csend van, és a versenyző ilyenkor visszatekeri a berántó zsinort. Ugye ketyeg a 60 másodperce, ugyanis az időbe, a vágás idejébe az is beleszámít, ahogy a versenyző berántja a motort. Ha lefullad, újra föl kell tekercselni a zsinort, végig ketyeg az óra. Ez csak azért fontos, mert a világcsúcs 5,4 másodperc. 30 seconds. Iszonyatos tolóereje van egyébként a fűrésznek, nagyon-nagyon stabilan kell állni a padlón, nem véletlen a szöget cipő a világbajnokságon sem. Kezeket föl kell tenni a farönkre, így indul a versenyszám. Hands on the wood, get set, go! Hölgyeim és uraim, Juhász István!